Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket a következő résszel, már most megint a motor mellől, és elkezdődött az egykerekezés, de nem annyira exakt tudomány, mint ahogy ezt számoltam, hogy nyilván mondták is, hogy ez annyira nem egyszerű gyerekcipő hambekaplak kategória, de az érdekes, amikor az ember elkezd ezzel foglalkozni, és ugye egyszer elindul a motornak az eleje, akkor már olyan az érzés, hogy most én megváltottam a világot, és hogy mekkorát egykerekeztem, aztán meg megnézem a felvételeket, és 10 centit emelkedett a kerék a talajtól. Most elkezdtem a gyakorlását ennek az egykerekezés dolognak, és pont a legjobb rész nem lett fölvéve egyébként a második vagy a harmadik alkalommal, most délután reggel is gyakoroltam 2 vagy 3 sor, és aztán Ákos mondta, hogy húzzam neki a gáz rendesen. Na most amikor kinyitottam a tüzet, akkor hát történt egy kis probléma, de végül is tudtuk, hogy ez előbb-utóbb elvárható lesz, úgyhogy megyünk tovább, és azért álltam meg itt a végén, ezt láttátok a videón is, mert a kipufogó leesett a helyéről. Úgyhogy ezeket kell még rendbe rakni, és hát megyünk tovább, nézzük, hogy mi lesz a következő. Nagyon messze van még az a pont, amikor meg fogom találni, hogy hol lehetne ezt megfékezni. Ugye odáig kellene eljutni, hogy följön a motor teljesen holdpontjára, és akkor onnan szépen el lehet kezdeni visszalassítgatni. De az az érzés, hogy amikor motoron ülve teljesen igazából a tankkal szembenézel, az így elsőre olyan kellemetlen vagy bizarr érzés, úgyhogy egyelőre még tapasztalgatom ezt a holdpont kérdést. A másik dolog meg az, hogy ugye eddig volt a driftelés, na most ott a motor beállítása, az úgy néz ki, hogy a hátsó kerék az jól fel van fújva, tehát 5-6 bár, amennyi csak belefér, hogy minél könnyebb legyen megcsúsztatni. Az egykerekezésnél meg ugye az lenne a legkönnyebb, úgy lehetne legkönnyebben megtalálni azt, hogy ne akarjon a motor eldőlni már egyből oldalra, hogy alacsony a guminyomás. Na most ez így külön-külön szép és jó, de hosszú távon meg kell tanulni ezt együtt is üzemeltetni. És ugye az lenne a cél, hogy valahogy köztes így a gyári nyomás, vagy afölött egy picivel megtaláljuk azt, hogy lehessen vele driftelni is, meg lehessen vele egykerekezni is, és egyelőre még egyik sem megy ott. Úgyhogy tapasztalgatok, meg próbálok folyamatosan gyakorolni. Egyébként tök jó, odáig eljutottunk már, hogy nem elfáraszt a gyakorlás, hanem feltölt. Tehát már most a kezdeti kézfáradásra sikerült túl lenni, sokkal hamarabb fáradok már úgy teljes testtel fizikálisan, mint egy alkatrészem, és tényleg élvezettel tudom befejezni a gyakorlásokat. Valójában azért estél, mert ki volt kötődve a fűzőt. Valójában igen. Most volt az a pont, amikor elkezdtem megérezni, amit a terepmotor is csinál. Baromi érdekes amúgy. Mert ugye erről beszélünk, de itt egy ilyen érzésem nem volt.
Letört? Ez nem gyakorlásom lesz, barátom, hanem ez nem lesz magaras. Nehogy már Ákosnak a polcán ne legyen egy ilyen. Ott van neki egy egész motorra. Ákos, létszik. Tönkretetted a motorodat. Letörted a hátsó féket. Még nem is durran ki. De azt ilyen fémunkás csávó vagyok? Amúgy van egy jó hírem. Kabátod a gújforgót! Gyerünk, told fel a motort!